Sziasztok! A mai napon feldolgozom nektek az elmúlt 2 napnak a parlamenti közvetítéseit, ugyanis tovább göngyölődik például a migránstábornak az ügye. A fideszesek egyre lehetetlenebb magyarázatokat keresnek arra, hogy hogyan is fordulhatott elő, hogy Orbán Viktor kezdeményezéséből migránstábort építettek. És ez nem lenne elég, a bukott miniszterelnök adott egy nagy interjút az Indexnek. Ha még nem iratkoztatok volna fel, akkor mindenféleképpen tegyétek meg, lájkoljátok ezt a videót, de csak ha tetszett, kommenteljetek, mert pörgeti az algoritmust, minden linket megtaláltok a leírásba, Facebook, Instagram, TikTok és Donabli, ugyanis külön szeretném megköszönni mindenkinek, aki támogat, ugyanis nekik köszönhetően készülhetett el ez a videó is. Kezdjük! Nézzük meg, mit is mondott ott 2024 nyara Koraújsze környékén az Orbán kormány. A szerződésünkben egyetlen szó sincs migránsok kötelező befogadásáról, migránskvótáról vagy migráns gettókról. Ilyesmit utólag sem fogadhatunk el. Magyarországból soha nem lesz bevándorló ország, és soha sehol nem lesz migránstábor. Miniszterelnök úr személyesen is megerősítette, nem lesz Vitynéd-Csermajorban migránstábor. Magyar Péter egyszerűen hazudik, hergel, félelmet kelt. Hogy megvédjük a külső határunkat, és semmifajta migráns tábort, migráns gettót nem vagyunk hajlandóak létrehozni a saját országunknak a területén. Na most már Vitynédtől nem messze egy migráns tábort építettek Orbán Viktorék 5 milliárd forintból. Ez kiverte mindenkinél a biztosítékot, leginkább azért, mert hát ismerjük Orbán Viktort és a kommunikációját, minden egyes hullámhosszon azzal riogatták az embereket, hogy az ellenzék beengedné a migránsokat, migránstáborokat építenének, és ezek a migránsok mindenkit is megerőszakolnának, mondják ezt úgy, hogy több ezer embercsempészt kiengedtek. És most már ehhez az érveléshez sorakozik az is, hogy ők maguk építették a migránstábort. Na de nézzük meg, hogy a 2 napos parlamenti ülés szakaszon a fideszesek milyen lehetetlen dolgokkal magyarázták meg mindezeket. A helyzet ugyanis az, hogy az a téma, amit ön felhozott, az arra bizonyíték, hogy Magyarország az elmúlt években nem csak elutasította egyértelmű a migrációt, hanem mindent megtett annak érdekében, hogy ezt lehetőleg úgy tudjuk megtenni, hogy az országnak ne kelljen napi 1 millió eurós bírságot. Ugyanis mi történt? Az történt, hogy mi kerítést építettünk, mi határokat lezártuk, migránsokat nem engedtünk be, és menekülttáborokat is bezártuk. Gulyás Gergely érvelése, miszerint ők csak trükközni próbáltak az Európai Unióval azért, hogy a napi bírságot ne kelljen befizetnünk, ugyanez, amit Orbán Viktor is alátámasztott a kongresszusnak a napján. Gergely az imént azt mondta, hogy ez egy terv volt annak érdekében, hogy becsapják az Európai Uniót. Ez valóban így volt? Mégiscsak egy kultúrország lennénk, ne azt a szót használjuk, hogy becsapjuk, nem hívjuk úgy, hogy kitaktikázzuk. Több érvelési mechanizmusa is van jelen pillanatban a Fidesznek, és több narratívát is próbálnak építeni azzal kapcsolatban, hogy miért hazugság, vagy miért rágalom, vagy miért hülyeség az, amit Magyar Péter a nyilvánosságra hozott, hogy ők 5 milliárd forintból már pedig megépítették ezt a migránstábort. Az egyik az, amit most hallhattunk Gulyás Gergelytől is, és Orbán Viktortól is, csak hogy az, hogy ők trükközni próbáltak az Európai Unióval, egyébként még egy logikus érvelés is lehetne, ha eltekintünk attól, hogy elcsesztek 5 milliárd forintnyi adófizetői forintot úgy, hogy közben az Európai Uniót sem tudták átcseszni, de közben a magyarokat átcseszték azért, hogy az Európai Uniót átcsesszék, ami ugyebár nem sikerült, mert hogy... Akkor ezt megakadályozni nem sikerült? Próbáltuk kicsit, az nem sikerült, ott se hülyék vannak a másik oldalon, már bocsánat. Nem csak mi vagyunk ravaszfiúk, a brüsszeliek se buták. Hát nem hülyék. Alsó hangon is, hogyha elfogadjuk ezt az érvelését Gulyás Gergelynek és Orbán Viktornak, és ezt mondjuk egy nemes célnak gondoljuk, hogy ők mit is terveztek ezzel a migráns táborral, mint trükközés, akkor ha ezt el is fogadjuk, akkor is ott van, hogy nem sikerült, és elcsesztek 5 milliárd forintot. Tehát ebből már, ha elfogadjuk ezt az érvelést, akkor sem tudnak jól kijönni. De nem álltak meg itt, mert gondolták, hogy több narratíva is kell, több magyarázat is kell, csak hogy végképp hülyét csináljanak magukból. Én szívesen segítek ebben az ügyben, a vitynédi tábornak az ügyében.
Csermajorban ugyanis egy menekülttábor működött, ahogy azt ön is elmondta szombaton a sajtótájékoztatón. Ukrajnai menekültek voltak elszállásolva ebbe a menekülttáborba, akik aztán nagyon rövid időn belül, 24 tavasza és nyarán tökéletesen leélték azt az egyébként több száz éves, csodálatos régi épületállományt. Az összes beltéri ajtót kirángatták, kirugdalták, emberi salakanyaggal kenték össze a falakat, lerugdalták az összes szanitert, az összes szociális helyiségben, és itt tovább, és itt embermagas szeméthalom volt az udvaron, patkányok rohangáltak, és a helyiek kérték azt, hogy mi zárjuk be ezt a menekülttábort. Ez történt, bezártuk ezt a menekülttábort. Na most már így Jobbáros Alpár arra tesz utalást, hogy igazából véve itt az történt, hogy volt egy menekült tábor, ahol az ukránok voltak, de az ukránok annyira lelakták, szarral összekenték a falat, hogy patkányok mászkáltak az udvaron, ezért igazából a helyiek kérték, hogy zárják be. Magyarán az egészet megint elviszi egy ukránozás irányba, és lényegében megint egy új magyarázatot adva a történéseknek, ami, hát hogy mondjam, az összes narratíva nem fog tudni egyszerre igaz lenni, mert hogyha minden egyes képviselő mást mond erről a táborról, akkor az könnyen lehet, hogy hát nem tudom, egymás alól rugdossák ki lényegében a széknek a lábát. De nem állunk még meg itt. Ennél nevetségesebb módon támadni a Fidesz-KDNP-t, mint hogy a Fidesz-KDNP migrációpárti lenne. Utoljára Márki-Zay Péter próbálkozott ezzel, hogy kék óriás plakátok elé állt oda, és mondta, hogy a Fidesz-KDNP betelepíti a migránsokat, idehozza a migránsokat. Tehát csúnya vége is lett Márki-Zay Péternek. Úgy látszik, ön is Márki-Zay Péteresedik, tisztelt miniszterelnök úr, és ilyen teljesen nem komolyan vehető, komolytalan vádakat fogalmaz meg. A mi kormányunk nem migránstábort épített, hanem kerítést, déli határkerítést. Ezzel védjük meg az országunkat. Ezzel biztosítjuk be, hogy illegális migránsok ne lépjenek Magyarország területére. Rétvári Bence az az ember, aki azt a narratívát valósítja meg, hogy lényegében még mindig a tagadásnak a fázisában marad, és felsorolja a, nem tudom, déli határkerítésnek a megépítését. Tehát hogy lehet Orbán Viktort azzal vádolni, hogy be akarja hozni a migránsokat, hiszen az egész politikája arról szólt, hogy mi nem hozunk be migránsokat. Na most pont erre akar rámutatni egyébként Magyar Péter azzal, hogy nyilvánosságra hozta ezeket az ügyeket. Pont arra, hogy mennyire ellentétes a kommunikációja Orbán Viktornak azzal, amiket egyébként csináltak. Úgyhogy Rétvári Bence még mindig a tagadás fázisában van, és nem érti, hogy miről szól ez az egész, hogy ők nem építettek migránstábort, miközben ott vannak a papírok, ott vannak a képek. A kormány hozta ki azokat a jegyzőkönyveket, amiket ők még 2024-ben elfogadtak arra, hogy ez megvalósuljon, és megcsinálták. Aztán az egész azért állt le, mert nyilvánosságra kerültek, és a helyiek elkezdtek ellenük tüntetni. És még mindig Rétvári Bence letagadja, ami még mindig jobb annál a magyarázatnál, hogy figyelj, gyermektábort terveztek csinálni. Biztos, hogy a gyermektáboroknál egyébként ilyen 3 méter magas drótkerítések vannak. Nem tudom. És nem, a demagógia vonata még itt sem áll meg. Miniszterelnök úr, néhány dolgot tegyünk tisztába. Menjünk le Vitynyédre. Ha ott migráns van, én lemondok. Ha ott van migráns, egy migránstábor, arról lehet megismerni, hogy ott migránsok vannak. Ha ott migráns van, én lemondok. Én nem kérem, hogyha nincs migráns, ön mondjon le, mert ön mindenről képtelen lemondani, csak azt kérem, hogy fejezze be az ocsmány hazudozását. Balla képviselő úr is még a tagadásnak a fázisában van, és hazudozással vádolja a miniszterelnököt, aki az ő általuk írt jegyzőkönyveket és kormányzati dokumentumokat hozott nyilvánosságra. És erre még mindig azt mondja, hogy hazugság, ráadásul egy olyan demagóg érveléssel próbálja alátámasztani az igazát, hogy menjünk le és nézzük meg, hogy vannak-e ott migránsok. Magyar Péter vagy én nem azt mondjuk, hogy oda behozták a migránsokat, hanem azt, hogy behozták volna, amennyiben nem kerül ki a nyilvánosság elé az, hogy ott egy migránstábort építenek. Majd 2 évvel később, amikor kormányra került Magyar Péter, az erről szóló dokumentumokat kormányzati szinten hozta nyilvánosságra. Ergo nem az van mondva, hogy be is tudták fejezni, mert pont a nép gátolta ebben meg. De jobbat mondok, nem is arról szól ez a vita, hogy ott migránsok lennének, hanem arról, hogy migráns tábort építettek.
teljesen demagóg a csávó. Tehát most már voltak ukránok, akik szarral összekenték a tábort, és patkányok szaladgáltak az udvaron, ezért a helyiek akarták, hogy be legyen zárva. Volt már az, hogy ez igazából egy gyerektábornak készült, volt már az, hogy igazából véve csak az EU-t akarták kitrükközni, és az is, hogy igazából ez az egész nem is igaz. És ezt a négyet egyszerre mondják a fideszes képviselők, és nem veszik észre azt, hogy maguk alatt vágják a fát. Én csak azt nem értem, hogy miért nem bökik egymást oldalba, hogy figyú tesó, nem lehet ilyen sok magyarázatot adni rá, mert ellentétesek. Még mielőtt a következő témába belevágnék, előtte szeretném hirdetni, hogy az összes pesti srácok munkatársát elbocsájtották, ami valószínűleg azt jelenti, hogy be fogják zárni a pesti srácokat. Ebből az ünnepélyes napból fakadóan szeretnélek titeket megkérni, hogy küldjétek el nekem a kedvenc pesti srácokos jeleneteiteket, propagandistai megnyilvánulásaitokat, mindent, ami a pesti srácokhoz kapcsolódik, és nagyon jót nevettetek rajta, vagy esetleg nagyon-nagyon felháborodtatok rajta, mert készülök nektek egy búcsú pesti srácok best of videóval. És ha már propagandisták, ugye van a két kiugrott mandíneres, előtte hírtévés, előtte meg pesti srácokos propagandistánk, Móna Márk és Hoppál Hunor, akik az Influensnek lesznek a következő vendégei, ugyanis nagyon fontos kérdéseket szeretnék nekik föltenni, hamarosan kikerül majd a jegylink is, úgyhogy gyertek el minél többen, addig is pedig írjátok meg a kedvenc pesti srácokos pillanataitokat. És hát van egy szomorúbb és kevésbé vicces vonatkozata is az elmúlt 2 nap parlamenti vitáinak, ugyanis ez szerepelt ezekben a dokumentumokban még pluszban. A kormány 2024 nyári kormányüléseiről készült emlékeztetőkben szerepel még, kedves kollégák, egy ikonikus mondat, hogy 2026-ra szükséges a migrációval kapcsolatos politikai konfliktust élezni. Ez volt az Orbán kormány filozófiája egy mondatban. Gulyás Gergely frakcióvezető úr, önök számára a félelem eszköz, a konfliktus stratégiai cél, a magyar emberek megszorongatása pedig egy erőforrás volt. Azt hiszem, hogy Magyar Péterhez nem kell mást hozzáfűznöm, az, hogy miközben migránstábort építenek úgy, hogy már 10 éve velük riogatnak, és ezzel vádolják az ellenzéket, és beleírják a dokumentumba, hogy 26-ba ezt a vitát élesíteni kell, nyilván a választások miatt. És itt nem állt meg a hercehurca, ugyanis az embercsempészeket is kiengedték, és ez is napirendre került a parlamentben. Tudja, ki volt a legjobban meglepve? Szerintem Abdul és a többiek, akiket kiengedtek a magyar börtönökből. Nézték benne a börtönben a Rémhír tévét, és hallották, hogy ez a kormány, ez az illegális migráció és az embercsempészek ellen van. Már éppen beletörött Abdul és a társai a sorsukba, hogy 7 évig benn kell ülniük a fegyházban vagy a börtönben. Erre jött a börtönőr, és kinyitotta az ajtót, és azt mondta, hogy Orbán Viktor kiengedett benneteket. És tudja, hogy mi volt beleírva az ő szabadító levelükbe? Az volt beleírva, hogy megkérik őket, hogy amikor kijönnek a börtönből, vagy a fegyházból, és csapnak egy búcsú, vagy egy ilyen szabaduló bulut, utána menjenek el az országból. 72 órán belül megkérik őket, bele volt még az is írva ebbe a szabadító levélbe, hogy majd kedvesen üljék le a börtönbüntetésüket Szíriában, Szerbiában, Törökországban, vagy ahonnan jöttek. Beleírták, hogy becsszó, és soha senki nem ellenőrizte, hogy ezek a bűnelkövetők elhagyták-e Magyarország területét. Kedves Rétvári Bence, lehet, hogy ezek, akiket önök kiengedtek, még a mai napig itt vannak. Lehet, hogy behoztak több ezer illegális migránst a hazánkban. Lehet, hogy ők vágják éppen át a kerítést, amire Toroczkai elnök úr szokott hivatkozni. Hát ez az abdulos rész, és hogy a Hír TV-ből fakadóan nyilvánvalóan ezek az embercsempészek nagyon meglehettek volna ijedve, hiszen ilyen dolgok mentek a Hír TV-be. Főműsoridőben 0-24 éveken keresztül. Hamburgban már ezrek ordítozták, hogy kalifátus, de azonnal, mert hogy Allah a leghatalmasabb. És ez lesz mindenütt. Minket pedig majd rezervátumokba fognak mutogatni, hogy így éltek valaha az európai emberek. Úgyhogy nagyon nagy a baj. És ezek nem tudják, hogy mit csinálnak, és nem normálisak, úgyhogy minden ellenállás, ami
jelen pillanatban jogszerűen, humánusan végrehajtható, azt mindent meg kell tenni, de én tartok tőle, hogy súlyosabb lesz. Majd hát valóban ők lepődhettek meg a legjobban, hogy lényegében szélnek keresztették őket, de becs szó, hogy hagyják el az országot 72 órán belül, sőt, becs szó abba az országba, ahonnan jönnek, ott üljék le, vonuljanak be önszántukból, és üljenek be a börtönbe. Nagyon-nagyon reális elképzelés. De a vicceket félretéve van ennél sokkal szomorúbb esetek is. Például egyik alkalommal, személyes érintettségem okán hozom ezt be, az egyik nagyon közeli hozzátartozómat autóbaleset érte a férjével együtt. Csoda, hogy nem történt nagyobb sérülésük, ami abból fakadott, hogy pont annál a határrésznél mentek kocsival, ahol jellemzően ezek az embercsempészek közlekedtek, és egy rendőr és embercsempész közt zajló autós üldözésben találták egyszer csak magukat, amiből egy hatalmas karambol lett. Hát nem tudjuk, hogy ez az embercsempész, aki majdnem halálos balesetet okozott egyébként, az olyan embercsempész volt-e, akit előtte kiengedtek már egyszer a börtönből. Majd amikor a közeli hozzátartozómat bevitték a kórházba, akkor a kórházba elmondták nekik, hogy rendszeresen hoznak be olyan autóbaleseti sérülteket, akik ilyen autós üldözésekből és embercsempész üldözésekből kerülnek a kórházba. Úgyhogy ennek vannak nagyon-nagyon negatív, súlyos és elképesztő részei annak, hogy mit meg nem engedett magának ez a kormány. Volt olyan is, ahol ilyen autós üldözésbe magyar emberek meg is haltak. Az embercsempészek, akiket bevittek, ki is engedték őket. És hát Orbán Balázs is felszólalt a parlamentbe a mai napon, és ez azért is nagyon érdekes, mert a mai napon van az évfordulója Nagy Imre és mártír társainak a kivégzésének és újratemetésének. Ezáltal nyilvánvalóan az 56-os hősökről szóló nyilatkozata is felmerült a parlamentben. Magyar Péter volt az, aki beszólt Orbán Balázsnak ezen a szép napon, de jött Gulyás Virág, és megvédte. Elég félelmetes, hogy a miniszterelnökünk egy bully, tehát a definíciója a bullynak. Tudod, akiktől a gyerekeidet védett az iskolában meg az óvodában. És ennél még szánalmasabb az, hogy 3 millió magyar szintén bully. Tehát kollektív bullying van az országban. Amit Magyar Péter ma a parlamentben művelt, az kritikán aluli, de ez a rész végképp. Hallhattuk itt a Magyarországgyűlésben, hiszen nem sokára az általa oly sokat kárhoztatott Brüsszelbe fog távozni. Tételezzük fel, hogy Virágnak igaza van, és ez bullyingnak minősül, és szó szerint erőszakot hajt végre Magyar Péter Orbán Balázson. Na most nagyon kíváncsi lennék arra, hogy az a Szűcs Gábor, aki megafonos propagandistából lett országgyűlési képviselője a Fidesznek, amikor még ez a Szűcs Gábor az ellenállás mozgalomnak volt a vezetője, aki ilyen lejárató videókat posztolt Magyar Péterről, akkor Szűcs Gábor ilyen bántalmazónak minősül-e? Az Irike telefonálton Elániának, igen, úgy volt. Én hoztam össze a béketárgyalást. Nem Orbán, de hogy Orbán nem lőtt gólt. Olyan gól is gól. Milyen gól? A portugálok ellen? Azt is én lőttem, én lőttem a gólt. Nem értesz? Mit nem értesz? Agy halott. Én. Na most már, ha azt feltételezzük, hogy Gulyás Virágnak igaza van, és hát Magyar Péter egy két lábon járó bántalmazó, és szegény Orbán Balást bántalmazza az országgyűlésben, akkor nagyon kíváncsi lennék, hogy mit gondol arról a minőségi szintről, ahonnan Szűcs Gábor jön. Tehát az, hogy az ellenzéknek az akkori vezetőjét kényszerzubbonyban, egy elzárt pszichiátrián ábrázolják, az rendben van? Az nem erőszakos? Az nem bántalmazó? De hát van egy Deák Dánielünk is, aki a megújulásnak az útjára lépett, és 2 hónapig eltűnt, majd bejelentette, hogy innentől kezdve ő aztán annyira független lesz, és tehát visszahelyezkedik a független politikai elemzőnek a szerepében. Nézzük meg, hogy hogyan értékeli és elemzi a parlamenti vitát. Arra vigyázzon Rétvári Bence frakcióvezető, bemegy egy templomba, azt újra kell szentelni ön után, tudja? Az nagyon arra vigyázzon. Ön úgy hazudik, mint a vízfolyás. Hát nem csoda, hogy még a kormányváltás támogató Amnesty International is azt írja a Facebook oldalán, hogy nem így beszél az emberséges Magyarország. De nézzük meg még egyszer, hogy mi történt pontosan. Magyar Péter kijelentésére nevetni kezdtek az ellenzéki képviselők, köztük Rétvári Bence. Mi nem szoktuk letagadni a valóságot. Igen, 2 évvel később
A miniszterelnök ettől érezhetően begurult, és kénytelen volt egyből valami sértéssel helyre billenteni az önérzetét. A frakcióvezetőről bemegy egy templomba, azt újra kell szentelni ön után, tudja? Az nagyon Ez a durva beszólás még a saját miniszterei közül sem tetszett mindenkinek. Vitézi Dávid és Kapitány István láthatóan kellemetlenül érezték magukat, nem is tapsolták meg Magyar Pétert. Szerinted ez a viselkedés méltó egy miniszterelnökhöz, főleg egy vallásos emberrel szemben? Na most már ebből csak egy hazugságot szeretnék most kiemelni nektek, ahol az Amnestire hivatkozik. Deák Dániel mondván, hogy nem ezt a fajta beszédstílust várja az Amnesty Magyarország miniszterelnökétől, és az van, hogy Deák Dani nagyon-nagyon jól tudja megcsinálni azt, hogy ferdít. Nem mond így szemtől szembe face to face egy baromi nagy hazugságot, hanem elferdíti a dolgokat, és arra hazudik rá, csak hogy ne lehessen egyből ezt észrevenni. Ugyanis utána kell nézni, hogy az a parlamenti vita rész, amit bevág a videóba, nem arra mondta az Amnesty, hogy nem ezt a beszédstílust várja Magyarország miniszterelnökétől. Az Amnesty ebben a posztjában, ahol nem megfelelőnek tartja Magyarország miniszterelnökének a kommunikációját, azt a migráns témára értette, méghozzá abból fakadóan, hogy nehéz helyzetben lévő, háborús országokból menekülő, rossz sorsú emberekről próbáljunk meg tisztességesebben beszélni, vagy szebben beszélni. Nem arról, hogy Magyar Péter hogyan beszél a fideszesekkel, vagy milyen stílust üt meg, hanem kimondottan a nehéz helyzetben lévő menekültekre gondolt. És ezt használta fel Deák Dániel arra, hogy milyen csúnyán beszél Magyarország miniszterelnöke a fideszesekkel. Így hazudik, és így újult meg Deák Dániel. És ha már a migránsozásnál tartunk, Magyarország kormánya ezt a posztot posztolta, ami egészen konkrétan egy fideszes kormány alatt lévő időkből is jöhetett volna. Ezt sokan szóvá tették, méghozzá nem csak azért, mert a Magyarország kormánya posztolta ezt a pártpolitikailag elég rendesen átitatott posztot, márpedig a kormánynak vagy az államszervnek az eszközeit nem kéne arra használni, hogy a saját narratívádat erősítsd, ugyebár ezt az Orbán kormányban sem szerettük, hanem még erre rájött az is, hogy konkrétan a kormánynak a tagjai és a pártnak a tagjai percre pontosan szinte egyszerre lökték ki ugyanazt a dumát, amit hát szintén ismerünk a propagandából és az Orbáni kormánynak a működéséből. Ezt többen szóvá tették, és a Tisza bocsánatot nem kért, de azt mondta, hogy még finom hangolásra van szükségük ahhoz, hogy levetkőzzék az Orbáni kommunikációnak a maradványait. Na most én méltányosnak tartom ezt a reakciót, bár bocsánatot kérhettek volna, mert elég sok emberben PTSD-t indítottak el, viszont arra szeretném itt felhívni a figyelmet, hogy folyamatosan visszajelzést kell adnunk a kormánynak, hogy mi az, ami nincs rendben. És ez a fajta Orbáni propagandát idéző kommunikáció nem volt rendben. Ezzel ők kaptak egy visszajelzést, amit figyelembe vettek, és reméljük, hogy legközelebb ezt nem fogják megcsinálni. Így működik egy normális polgári demokrácia. Úgyhogy gyakoroljuk ezt, kedves honfitársaim, és bízunk abba, hogy a kormány ezt figyelembe veszi, mert a politika még mindig politika, és a politika annyit enged meg magának, amennyit az emberek megengednek. Úgyhogy a továbbiakban is legyünk ugyanilyen együttműködők, és rendelkezzünk ugyanilyen jó jelzőrendszerrel, és segítsük a politikusainkat abba, hogy jobban végezzék a munkájukat, mint az előző kormány. De hogy ráforduljunk a videó végére, itt van Hajnalka, aki ezeket a csúnya-csúnya dolgokat mondta el a Hír TV-ben. Most jöttem le a parlamenti folyosón, és a néni egy nagyobb csoporttal látogatta a parlamentet, és oda szaladt hozzám átkarolni, hogy Hajnalka. Jóisten, nagyon önöknek erőt, magukkal vagyunk. És olyan halkan mondta, és mondom, miért tetszik félni? Azt mondja, mert a többiek tiszások. És akkor azon gondolkoztam, hogy eszembe jutott, hogy a felmenői mit meséltek a Rákosi korszaknak az időszakát. Na most Hajnalka, KDNP-s politikus, aki az utóbbi időben egyébként sok méltánytalan támadást kapott, sokan letranszvesztitázták, ezzel én magam sem értek egyet, viszont azzal sem értek egyet, hogy féljenek a fideszes szavazók attól, hogy felvállalják azt, hogy ők fideszesek. Nem kell ettől szerintem félni, nem értünk egyet, érvek mentén nagyon jól meg tudjuk szerintem ezeket a dolgokat diskurálni, de igen, abba igazság van, hogy van nagyon sok ember ebbe az országba, akik képtelenek mez színétől függetlenül egyébként normálisan kommunikálni a másikkal. Szerintem senkinek nem kéne félnie attól, hogy hova szavaz, vagy melyik párttal szimpatizál. De, kedves Hajnalka, az, amit itt ez a hölgy elmondott neked, és amiről neked a Rákosi idők jutottak eszedbe,
Képzeld el, hogy mi 16 évig éltünk így. Képzeld el, hogy ti 2 hónapja vagytok, és 2 hónapja jártok ebbe a cipőbe, ami cipőbe szerintem se a Rákosi idő alatt, se az Orbán idejében, se a Tisza kormány idejében nem szabadna belelépni. Senki nem érdemli ezt meg. De az, hogy ti most megtapasztaljátok azt, hogy milyen volt ebbe a 16 évben Magyarországon ellenzéki érzelmű embernek lenni, annyi kivétellel, hogy nincsen állami gépezetű, milliárdokból kitömött propaganda, hogy még le is járassa azokat az embereket, akik felszólalnak. Azokat az embereket, akik soha életükbe nem szegtek törvényt, azokat nem fenyegetik börtönnel, és nem jön a fekete autó. Úgy, ahogy például engem kirúgtak az iskolámból a politikai véleményem miatt, vagy mint meg annyiunkat a munkahelyükről például. Tehát amikor arról van szó, hogy valaki fél a tiszás véleményektől, és ezért nem vállalja fel a politikai hovatartozását, az még csak a beugró küszöbe annak, ami az elmúlt 16 évben a ti kezetek alatt ment ebbe az országba. Egyikkel sem értek egyet. De az, hogy a magyar közbeszéd oda jutott, hogy annyira fel vannak fűtve a hangulatok, és annyira revanst akarnak venni a politikusaitokon azért, ahova juttatták ezt az országot, hát abban nem kis szereped volt egyébként neked személyesen is. Arról nem beszélve, hogy az, hogy embertársainkkal szembeforduljunk politikai hovatartozási alapon, hát nem mondom, hogy ti honosítottátok meg, de azért elburjánzani azért a 16 évbe burjánzott el, és most visszanyalt a fagyi. A fagyi nem jó senkinek se, de az, hogy ti olajat öntöttetek erre a tűzre, az egy tény. És csak hogy a legszórakoztatóbb dologgal zárjam, Magyarország bukott miniszterelnökére már konkrétan senki nem kíváncsi, és 1 nappal ezelőtt került ki egy interjú, amit 66 000-en néztek meg, összvisz az Indexen a bukott miniszterelnökkel. Hogy Lázár János ingatlanügyei, Szijjártó Péter és családi köréhez tartozó pénzügyi kérdése, ugye a feleségének a cégével kapcsolatos körek, illetve Hankó Balázsnál a minisztériumán keresztül a finanszírozott kulturális tevékenységekkel kapcsolatban, hogy számtalan vád éri továbbra is önöket. De ezek nem vádak, ezek sejtetések, meg sugalmazások. Pont erről beszélek. Miközben bűnözők támogatják a Tiszát, aközben a sejtetések meg a sugalmazások miatt minket gondolnak korruptnak. Ez a helyzet abszurditása. De az idő majd ezen is segít szerintem. Lázár János teljesen rendben van, Szijjártó Péter rendben van, Hankó Balázs szerintem világos válaszokat adott mindenre. Ennyit tudunk tenni. Van egy határozott véleményem, hogy mi történik most Magyarországon. És volt egy határozott véleményem már a választás előtt is, hogy mi fog történni, hogyha nem a nemzeti oldalat kormányt, hanem liberális kormány lesz, mint ahogy ez végül is bekövetkezett. Az ország kifosztása megkezdődött, jelentem. Remélem, jót szórakoztatok ezen a bejátszón, ugyanis Orbán Viktor, hát ez már nem is a tagadásnak a zónája, hanem még annál is lejjebb van. Ő még azt hiszi, hogy teljesen, hát hogy is mondjam, nyeregben van. Ja. Pontosan így érzi magát Orbán Viktor. De én ennyi voltam mára, ahogy említettem, mindenféleképpen küldjétek el a Best of Pesti srácok pillanatokat, amikre ti emlékeztek, ugyanis szeretném ezt egy csokorba szedni, és egy videót készíteni róla, remélem, hogy fogtok tudni nekem segíteni. Továbbá, ahogy mondtam, nem sokára ki fog kerülni a jegylink arra az influest adásra, ahol a 2 propagandistát fogom felkérdezni arról, hogy lehetséges-e a megújulás egy ilyen múlttal, mint ami nekik van. Ha még nem iratkoztatok volna fel, akkor mindenféleképpen tegyétek meg, lájkoljátok ezt a videót, de csak ha tetszett, minden linket megtaláltok a leírásba, Facebook, Instagram, TikTok és Donabli, ugyanis mindenkinek külön szeretném megköszönni, aki támogat, ugyanis nekik köszönhetően készülhetett el ez a videó is. Sziasztok!